cég úgy indult Simot Trade néven, ami valahol a kereskedelmi tevékenységet tartotta elsősorban célnak, és a piacon lévő kereskedőket ki tudjuk szolgálni. Ezért úgy döntöttünk, hogy nem csak megvásárolt termékeket adunk tovább, hanem belefogunk gyártásba. Amikor a Vendóval úgy megismerkedtünk, többször jártunk náluk, többször voltunk gépbemutatón, elvittek minket olyan céghez, ahol már az ő gépeik működtek, és hát teljes volt a megelégedésünk, mert ezért egy kis csodát láttunk ahhoz képest, amilyen technológiánk volt nekünk korábban. A cég alapvetően ipari lámpatesteket gyárt és forgalmaz. Elsősorban vékonylemezes technológiával dolgozik a cégünk. A Vendó Kft. Által beszállított gépeinket a Vendó Kft.-vel tartatjuk karban. Az oktatás tekintetében új munkatársak érkeznek, és ekkor szükségünk van arra, hogy a Vendó segítségét vegyük igénybe arra nézve, hogy az oktatásokat elvégezzék a számunkra, segítsenek abban, hogy hogyan tudjuk a lehető leghatékonyabban használni a berendezéseket. Az első gép egy lemezolló volt, mert ugye eddig nekünk csak 2000-es lemezollónk volt, ez már 2500-as lemezolló, nagyon sokat segített a lemez megmunkálásba. Aztán jött egy élhajító, következő lépés egy CNC lyukasztó gép volt, és ebből vettünk 3 darabot. Hát ez volt a csodák csodája, amikor 3 gép dübörgött az üzembe, hát sokkal egyszerűbb és szebb volt a megmunkálás és a folyamat. Lézer gépek voltak a következő gépek, és ez óriási segítség volt a megmunkálásban, időbe, minőségbe. Szinte 2 évenként vettünk újabbat és újabbat. Most már 4 ilyen gépünk van, ezek de megállás nélkül 2 műszakban dolgoznak. Teljesen meg vagyunk elégedve, ez mutatja azt is, hogy a legutóbbi beszerzéseink is a Vendótól történtek. Mi ezért a 15 év tapasztalat alapján mi kitartottunk a Vendó mellett, és azt hiszem, hogy maradunk is ennél a cégnél. Hálásak vagyunk a Simot Trade Kft.-nek, hogy a kezdetekben minket választott, hogy bizalmat szavazott cégünknek és a termékeinknek. Erre a bizalomra azt gondolom, hogy rászolgáltunk. Ezt mutatják mindazon gépek, amiket az elmúlt 15 év során szállítottunk a Simot Trade Kft.-nek. És bízunk benne, hogy ez a gépdarabszám, ez csak gyarapodni fog, és további gépekkel is a jövőben hozzá tudunk járulni ahhoz, hogy a Simot Trade Kft. Még versenyképesebb és még sikeresebb legyen a hazai és külföldi piacokon.